Gratulálunk a két győzelemhez, hogy tetszett a hétvége? Fú, hát először is nagyon szépen köszönöm. Irtózatosan jó hétvége volt, főleg így, hogy két győzelmet, mindent megnyertünk, amit lehetett, a warm-upot, az időmérőt, a két futamot, mindent. Ez a második futam, ez nagyon durva futam volt, mindig volt olyan, hogy elnyúltak előlem az előttem lévők, de mindig sikerült valahogy felzárkóznom, és az utolsó előtti körbe sikerült megelőznem a Nagy Danit. Volt egy próbálkozása, de ő azt mondja, hogy nem voltam fair vele, én nem éreztem semmit, úgyhogy nagyon kemény futam volt. Atikának és a Daninak is külön gratulálok, hogy elérték ezt az eredményt, de természetesen nagyon örülünk. És egész évben ilyen csatákat várhatunk tőletek? Hát szerintem még keményebbeket. Lesznek olyan csaták biztos, ami már átmegy a fair play-nek a határán, de én úgy gondolom, hogy ez nagyon, nagyon fair, tehát ez még a keretek között volt. Igen, válaszolva a kérdésedre, igen. És hogy látod a következő futam, szerinted milyen lesz? Ismeretlen pálya lesz ugye mindenkinek, én legalábbis úgy tudom. Meglátjuk, új pályákon jó vagyok, ennek a tükrében indulunk el. Köszönjük szépen, és Köszönöm gratulálunk! szépen. Köszönöm szépen. Na mesélj nekünk, hogy alakult a hétvége. Az edzések jól alakultak, egész bizakodóan néztünk a hétvége elé. Az időmérőt azt elrontottam, nem sikerült jó időt futni, úgyhogy aránylag hátulról indultam az első versenyen. A rajtnál magát a rajtot jól elkaptam, csak rosszul helyezkedtem az egyes kanyarba és kiszorultam, vesztettem pár pozíciót, aztán sikerült följebb jönni, végig csatáztunk az egyik B3-as autóval meg a György Gáborral, nagyon-nagyon jót autóztunk, utolsó körbe sikerült megelőzni, úgyhogy élménydús volt az első verseny. A másodikon picit jobban odafigyeltem, hogy a rajt után merre is megyek, átbeszéltük a Gabival a dolgokat, és tényleg egész jól sikerült, nem is tudom, szerintem hetedik lehettem az első körben, szóval tényleg jó volt. Tudtam is menni az elejével, aztán általában az, hogy az elején hát nem elbénázom, hanem nem tudok elég agresszívan kezdeni. Most próbáltam erre figyelni, tényleg jól is ment, csak megfőztem a gumit, úgy éreztem, egyszerűen erőltettem és nem ment, eddig tartott, akkor elkezdtem lemaradni. Egy-két autó visszaelőzött, aztán már nagyjából ilyen 10-11 lehettem, éppen csatában voltam, akkor is védekeztem a kis holland srác ellen, és a hátsó fékem eldurrant sajnos, úgyhogy pár körrel a vége előtt kiestem. Várod a következő hétvégét? Nagyon várom, az egy új pálya lesz, és ez mindenkinek új pálya, azt hiszem, talán egészen öreg motorosok mentek már ezen a pályán, nem tudom, de lehet, hogy ők se. Horvátországban lesz a második forduló, várom nagyon, igen. Köszönjük szépen! Köszönöm szépen!